Sikorsky után. Siessen. Ha sietek, akkor megelőzzük. Gyorsan, siessen. Kapaszkodj! Hogyan kiugrik valaki, aki nem néz körül? Hányszor mondtam, hogy nézz körül? Mivel lettél? Nem ettem semmit, egy bögre teát ittam. Egyébként sincs étvágyam. Matyi, rendben aludt? Hát nagy nehezen, a helyeden, mellettem. Sok volt neki a mentők, rendőrautó, szomszédok. Aztán olvastam neki a mesekönyvből, és nagy nehezen elaludt. És te? Hajnalban hoztak csak ide, addig vizsgáltak, nem aludtam semmit. Zavarhatok? A legnagyobb mértékben. Jó napot kívánok! Szia! Még meg sem köszöntem a segítség. Valahogy nem akarodzott 20 perccel ezelőttre jönnöm. Hogy van a fejed? Fáj. Kicsit furcsa, hogy a viziten nem mondanak semmit, csak azt, hogy feküdjek nyugodtan. Pedig legszívesebben felkelnék és hazamennék. Nem, a betegségeket kezelem. A betegeket csak arra találták ki, hogy a munkánkat nehezítsék. Miért ne ugrálj? Akkor nem szökünk. Azt külön köszönöm, doktor úr, hogy ide látogatott. Mert ha én mondom neki, attól még nem maradjunk. Ő is orvos? Szüneteltessem a kezelést, főnök? Maga narancssárga idióta. A feleségének viszonya van. Az már valamivel jobb megoldás, bár legszívesebben már holnap dolgoznék. Nem való nekem ez a beteg Nem vagy állap. beteg, csak fejbe vágtak. Aztán még lesz rendőrség, bíróság, minél később annál jobb. Mindenki hazudik. Dolog, hogy maga nem veszi észre, de a neje biztos szóvá tette volna, hogy akinek megváltozott a színe, csak nem figyelt oda őre. Nincs kedvem évekig bíróságra járni. Ha találkozom azzal a pasival, mert jól fejbe verem. Szia, egyébként köszönök mindent.